Nekem ez nem megy, úgy sem sikerül, nem vagyok okos, gyerek vagyok még, felnőtt vagyok, nincs rá időm, túl késő, a suliban sem ment jól. Ugye mindenkinek ismerős, milyen kifogásokkal magyarázzuk meg magunknak, hogy miért nem azt csináljuk, ami jó nekünk. Sziasztok, Homor Fatima vagyok, ez az Ismerd fel. Egy podcast, amiben olyan emberek mesélnek, akik megtalálták az erősségeiket, és ezeket aktívan használva megvalósították önmagukat. Jó napot, reggel mindenkinek, amikor valaki hallgatja majd előtt, hogy éppen milyen napszakban van. Itt van nálam egy nagyon izgalmas hölgy, akit én eddig csak olvastam a LinkedIn-en. Követlek már szerintem egy ilyen jó fél éve, olvasgatom, hogy mit teszel ki, nézem, hogy milyen hangnemmel kommunikálsz, és szerintem nagyon megkapó az a kedves, közvetlen, mégis a tudományt, a pszichológiának a tudományát nagyon mélyen a soraid között elrejtő kommunikációt folytatsz, és szerintem ez nagyon hatásos és hatékony is. Hogy nem innen beszél a pszichológus, amit nem fogunk érteni, de nem is annyira megyünk át az általánosításba, meg a túl egyszerű, puffogtatott hétköznapi dolgokba. Úgyhogy miért belemegyünk az életed legmélyébe, szikerítő velem szemben, és olyan kérdéseim lesznek első körben, hogy egyáltalán miért lettél pszichológus, mert mindenkinek más egy kicsit a motivációja, de nagyon sokszor azt mondják, és majd cáfolják, hogyha nem így van, hogy amikor valaki azt érzi, hogy neki kell pszichológus, akkor lesz pszichológus. De biztos, hogy így van, hogy mindjárt elmondom. Én például azért megyek oktatás pszichológiára, mert úgy érzem, hogy nekem is szükségem van rá. Igen, hát köszöntöm a hallgatókat, nézőket, és örülök, hogy itt lehetek, azért igen, egy erős sztereotípiával indítottunk. Hogy nagyon sokat hallom. Igen, én is. Ez szintén ugyanolyan, hogy ugye pszichológushoz csak kik járnak a bolondok. Ja, én 8 éve járok terápiára, nekem nem mond, hányszor kaptam meg, úristen. Pontosan, de hogy szó szerint én már azt gondolom, és egyre többen azt vallják, hogy pszichológus mindenkinek kellene. Én egy szűk réteggel foglalkozom, ők a vezetők, akár cégvezetők, akár alkalmazottként valamilyen cégnél vezetők, náluk meg konkrétan látom, hogy nagyon-nagyon szükség van rájuk. Szóval vannak úgymond veszélyeztetettebb rétegek, akiknek nagyon sok a stressz a munkájukban, nagyon nagy rajtuk a felelősség, nagyon sok emberrel dolgoznak, foglalkoznak, és akkor ezek mind olyan tényezők, aminél ugye tudatosnak kell lenni magunkkal szemben, hogy nekem segítségre van szükségem, akkor is, ha nincs konkrét baj. És akkor is elmegyek igen 2 hetente, mint ahogy elmegyek mondjuk személyedzőhöz, vagy elmegyek edzeni, vagy csinálok légzésgyakorlatokat, hogy legyen egy ember, vagy egy ember, kinek több, ugye ez attól függ, hogy milyen témában keres segítséget, hogy ki tudja adni azt, ami benne van, és néha-néha ez egy fejlesztéssel is együtt járhat, ugye vezetői kompetenciákban fejlődhet, vagy különböző emberi személyiségjegyeiben, úgyhogy igazából ez szerintem tud egy ilyen komplex lenni, de hogy visszatér, hogy én miért lettem pszichológus, ez nem az a történet nálam, hogy én már gyerekkorom óta tudom, hogy pszichológus szeretnék lenni. Voltak jelek, amiket utólag veszek csak észre, hogy én nagyon-nagyon imádtam az emberek viselkedését figyelni. Nagyon sokszor volt olyan, hogy a bátyám rám szólt, hogy ne bemúljam már annyira az embereket, mert hogy bizonyos típusú emberek vagy viselkedések annyira megragadták a figyelmemet, hogy nagyon sokszor úgy belebangoltam a szituációba, és nyilván egy gyerekre nem haragszanak, hogy most miért nézed őket, de hogy sok esetben ezt én túlzottan is csináltam, és nagyon sok esetben én olyan gyerek voltam, aki azzal lekötötte magát, hogyha beültünk egy kávézóba, vagy bárhol, és emberek voltak, és figyelni tudtam őket. Ezt a mai napig egyébként ezzel jól szórakozok, én, hogyha mondjuk ebédelni megyek, akkor már szándékosan egyébként nem a telefonomat böngészem, hogy azért kicsit én is, az agyam is pihenjen, de hogy nagyon-nagyon szeretem figyelni az embereknek a testbeszédét, azt, hogy milyen az egymáshoz való viszonyuk, és ez így már kisgyerekkoromban is megvolt. De én nagyon jó tanuló voltam mindig, szerintem a szorgalmamnak köszönhetően, és
és én orvosnak készültem, de nagyon tudatosan. Szóval emlékszem, hogy a biológia emelt szint, a kémia emelt szint, én ezekből érettségiztem. Igen. És ugye ezekből külön órák, évekig, akkor a nyelvtudások is, az angol, spanyol, olasz, szóval egy nagyon, én Debrecenben tanultam, de ott is a Fazekasban, ami azért egy kemény suli volt, meg így azért húztuk fel egymást, és akkor jött nekem ezt, hogy én orvos szeretnék lenni, de azon belül is egyébként plastikai sebész. Wow! És itt is utólag fejtettem meg, hogy nem az a része érdekelt a plastikai sebészetből, hogy én most ott vágok is az emberi test. Nyilván az anatómiát imádom, de azt pszichológián is kell tanulni, szóval az szerintem fantasztikus, hanem az a része, hogy jut el valaki odáig, hogy szeretne magán változtatni. Aha. És hogy ezeknek a lelki dolgai, és hogy hogyan, mi az, ami miatt változtatna, hogyan érzi magát előtte, utána, szóval így a pszichés részei. De itt én azt mondom, hogy voltam ugye 17-18 éves, és ki kellett választanom, hogy miből emelt érettségizek. Nekünk sem volt, ha az oktatásról beszélünk, egy olyan segítség, hogy ezt valakinek elmondhattam volna, hogy engem ez a lelki dolog érdekel, és megmondta volna, hogy Rita, akkor ez nem maga az orvosi egyetem, hanem ez a pszichológia. És tulajdonképpen onnan jött ez, hogy rájöttem, hogy nem szeretnék mégse orvos lenni, hogy nekem az túlszáraz, és túlságosan az emberektől még az a 6 év, amíg elvégzem az orvosit, az távol áll. Úgyhogy egy legjobb barátnőmű beírta a pszichológiát, már akkor nagyon magas pontszám kellett ehhez, és úgy döntöttem, hogy hát akkor megpróbálom én is. És így jött az, hogy én hiszek ebben, hogy az utunkat a munkában is megtaláljuk, és ezt nagyon sok hozzám járó kliensnek elmondom, hogy ne aggódjon, úgyis ott fog kikötni, ami az ő útja lesz. Ha 40 évesen, 40 évesen, ha 20 évesen, 20 évesen, de igazából ott fog kikötni, és akkor így elkezdtem a pszichológiát szintén Debrecenben, és hát az sem egyszerű képzés, de szó szerint szerintem fantasztikus. Az, hogy úgy vannak a tanórák, hogy körbeültök székeken, és igazából beszélgettek, rengeteg a saját élményfeldolgozás, a vizsgákon nem az van, hogy kivel lehet kiszúrni, és egyest adni, hanem segítjük egymást, segítenek minket a tanárok, ez szerintem fantasztikus volt az a környezet, ahol én így tanulhattam, és hát innentől kezdődik az egész. De nagyon sok benne a hullámvölgy, szóval én nem tartottam nagyon sokáig magamat pszichológusnak. Hiába volt meg a diplomám. Azért, mert szintén oktatás, kijössz az egyetemről, ugye először 3 év viselkedéselemző leszel, utána specializálódsz. Én egyből tudtam, hogy a klinikai vonal, ami a betegségek, az nekem túl megterhelő, az iskolai vonal a gyerekekkel annyira nem szívesen dolgozni, és akkor maradt ez a munka és szervezetpszichológia, amit imádtam, mert így az üzleti élet mindig is vonzott, és nagyon felnéztem azokra az emberekre, egyébként akik a munkájukban sikeresek voltak, már fiatalon is, meg akik nagyon intelligensek voltak. És akkor ez így milyen jó lehet ilyen emberekkel dolgozni, de akkor még egyáltalán nem kristályosodott ki bennem, hogy ennek van egy ilyen ága, hogy úgymond vezetőket fogadhatsz, velük beszélgethetsz, mindent elmondanak a cégről, mindent elmondanak magukról, és szintén, vagy szó szerint úgy érzem magamon, mint hogyha 20 céget vezetnék egyszerre, de nincs rajtam a felelősség, hogy valóban én hozzam meg a döntéseket. És akkor választottam a munka és szervezet pszichológia irány, ahol nagyon-nagyon sok elméletet, meg gyakorlatot tanultunk a mesteren is, de inkább HR-esnek képeztek minket, mint pszichológusoknak, vagy mint szervezetpszichológusoknak. Aha. És abszolút ezt éreztem, meg ahogy lediplomáztunk, sokan elmentek cégekhez, de igazából nem is volt egy bevett dolog az, hogy te most azt mondd, hogy hú, te munka és szervezet pszichológus vagy. Maximum azt hihették, hogy akkor te interjún alkalmassági vizsgálatokat végzel,
mai napig felhívnak ezzel a honlapom alapján, hogy én vállalok-e alkalmassági vizsgálatokat, mert sok esetben ez eddig terjed a munkapszichológus, hogy akkor ő megmondja, hogy ha valaki műszakos, akkor az bírja-e a monotonitás, vagy sem. Pedig annyira elnyomáltam ez a kép, és szóval akkor még egyáltalán nem lehetett tudni, hogy ez hova tud így kifejlődni, és szépen lassan, lépésről lépés követett, hogy elhelyezkedtem én is a HR-ben. És akkor, tudod, amikor van egy olyan szorongató érzés, hogy te nem vagy a helyeden. Igen, ezt ismerem. Vagy az, hogy te sokkal többre lennél képes, és ezt nem egóból, hanem hogy úgy érzed, hogy visszafognak. Erről is sokat posztolok, hogy nekem nagyon sok olyan csalódásom volt, amikor például sok vezetőm volt, hiszen 3 egyébként, aki valamiért elment a cégtől, akkor volt olyan, hogy én még csak próbaidős voltam. Vagy nagyon-nagyon kevés ideje voltam a cégnél, és elment, felmondott, valami történt, és hiába lettem volna képes mondjuk a pozíciójának egy jó nagy részét átvenni, sosem adták nekem, mert hogy túl fiatal vagy, nincs még 10 év tapasztalatod, mondjuk 25 évesen, persze, hogy nincs, de hogy nőjek már fel a feladathoz. És én ezt nagyon sok esetben szeretem, amikor olyan vezetőt látok, aki egy ilyen felhatalmazó vezető, hogy hisz a juniorokban, hisz a tehetségekben. Van olyan vezérigazgató, aki hozzám jár, hogy neki az utódját be kell tanítani, ő kiválaszthatja, szerintem ezek olyan szép dolgok. Úgyhogy sok esetben ez történt, hogy a HR-ben dolgoztam, interjúztattam, azt nagyon-nagyon imádtam, és lépestem folyamatosan feljebb, és ott történt, hogy a legeslegutolsó munkahely, ez is szerintem nagyon fontos, hogy azért mindenkinél van olyan munkahely, ami érzelmileg megérinti. Vagy amit nehezen hagysz ott, vagy ahol olyan érzelmi sérüléseket, sebeket szerzel, de ugyanúgy pozitív irányba is olyan kötődésed lesz egy céghez, ahol mondjuk segítség kell, neked külső segítség a túléléshez. Vagy úgymond a túléléshez, de hogy ahhoz, hogy amiben benne vagy a mindennapokban, azt valakinek elmondod, ismeri, érti a szervezeti körülményeket, és meg tudjátok beszélni, hogy ez a személyiségednek amúgy jót tesz-e, vagy sem. És akkor az utolsó munkahelyem, az tényleg úgy nézett ki, hogy én elmentem szülni, mert ugye van egy kisfiam, előtte is már közvetlenül az ügyvezető volt felettem. Hát ugye ez egy egyszerre jó és egyszerre rossz szituáció, mert ugye közel vagy a döntéshozáshoz, tudnál befolyásolni a dolgokat, de másik részről meg azért az ügyvezetők inkább nézik a számokat, és a megtérülést és a hatékonyságot, vagy nézték, mert hála Istennek ez változik, mint az, hogy az embereknek a lelkével foglalkozzunk, mert arra ott van a HR, és ott vagyok én, de ugye kellene ehhez erőforrások. És akkor még jó is volt, mielőtt elmentem szülni, de szerintem az anyaság, mint önismeretben is, és személyiségfejlődésben óriásit változtat az emberen. És én olyankor jöttem rá, olyan megéléseim voltak, de tényleg olyan zuhanások, meg annyira magasságok, hogy amikor naponta vagy 200 ember között, és ott pezselsz is, el vagy, és minden szupál, és akkor utána hirtelen, és ráadásul én Covid-ban megszületett a kisfiam, és teljesen emberektől elzárva, nincsenek azok a szociális események, semmi, és akkor ott vagy, hogy eddig imádtad az embereket, mindig velük voltál, és konkrétan ott vagy egyedül, egy kicsi babával, nehezített helyzetben, hormonokkal, minden, úgyhogy én ott megfogadtam, hogy igen, nekem kelleni fog valami, ami a munka és ami az emberek, és képzeld el, hogy úgy töltekeztem, hogy igazából néztem sorozatokat. Én nagyon imádom, hát emiatt az orvosos sorozatokat, meg a kórházi sorozatokat, és ott is azt tetszett, hogy mint szervezetet, hogy lehet irányítani, hogy összetartanak az orvosok, hogy kisegítik egymást, az ugye pláne egy kórház,
az nagyon izgalmas szerintem ilyen szervezeti szempontból, az ügyeletek, a tragikus esetek, minden. Úgyhogy azokat néztem, és akkor már kezdett bennem érlelődni, hogy hűha, nekem ezzel még dolgom lesz. És utána történt az, hogy visszamentem, amikor a kisfiam 2 éves lett, akkor ő bölcsibe ment, én visszamentem a céghez, és akkor igazából az én asszisztensemet, akit kineveltem, mielőtt elmentem szülni, ő már addigra HR menedzseri pozícióban állt, és akkor az jött, hogy na, akkor most 2 HR menedzser legyen, vagy mi is történjen. És akkor ő, akinek így utólag hálás vagyok, kitalált, hogy mi lenne, hogyha én csak munkai szervezet pszichológus lennék. És így mondtam, hogy hát magánál a cégnél, mint pozíció. És mondtam, hogy hát végül is tetszik, meg különleges, meg minden, de hogy gőzöm sincs, mit fogok csinálni. Még nekem se volt akkor. Jó, és akkor szépen elkezdtem nekiülni otthon. Én nagyon írogatós vagyok, hogy én egy papírra így leírom, hogy akkor mik a feladatok, mik hozzá a kompetenciák, és akkor így kidolgoztam, hogy mit is csinál egy cégnél egy munkai szervezetpszichológus, és ugye nagyon-nagyon fontos volt nekem, hogy az emberek jól érezzék magukat, hogy nagyon sokat jöttek hozzám beszélgetni, szó szerint kiküldtem köréméreket, hogy csütörtökönként fogadóra van, és jöhetnek hozzám beszélgetni. És akkor jöttek, foglalták, de volt, hogy várólista volt, hogy valaki visszatért minden héten, más meg nem. Tehát nagyobb volt az igény, mint hogy eredetileg gondolták akkor. Erről majd mindjárt mondok valamit, csak nem akarok megszakítani. Igen, sokkal nagyobb volt, már úgy egy cégen belül is az igény, és ugye nagyon fontos volt a titoktartás. Hiába nekem van egy vezető, hiába van egy vezetőség, egy menedzsment, amit nekem elmond bármilyen kicsi vagy nagy szinten dolgozó emberke, én ezt nem adhatom ki. Hamarabb tudtam meg, hogy az adott ember már munkát keres, hogy felmondani készül, hogy mik a problémái a főnökével. Volt olyan, hogy valaki elmondta, hogy konfliktusa van ezzel, és ha nézem a következő, aki jön hozzá, jött a másik. Akivel konfliktusa volt. Na és itt jön az, hogy mennyire éreztem magam pszichológusnak, semennyire. Igen. Mert itt a tipikus az volt, hogy meghallgattam, jobban éreztem magát. Olyan abszurd szituációk voltak, segítettem neki, de hogy feljött a nehéz téma, elsírták magukat. Jól esett, megkönnyebbültek. De utána még vissza kellett menniük dolgozni, még hátra volt egy fél nap, vagy egy nagy open office-ba be kellett ülni. Úgyhogy, de akkor is segített neki, viszont én azt éreztem, hogy ezek a beszélgetések nem haladnak sem erre. Hogy meghallgatom őket, ventilálnak, jó, de nem tudom őket kibékíteni, nem tudok semmi, nincs olyan eszközöm, amit hozhattam volna az egyetemről, de nem kaptam meg, amivel tudok rajtuk segíteni. És ilyenkor volt az, hogy egy nagyon érdekes fordulat volt, hogy szervezetfejlesztést hajtottunk végre, és akkor egy coaching cég bejelentkezett hozzánk, meghallgattuk, utána többet is ugye megversenyeztettünk, és én rájöttem, hogy úristen, lehet, hogy a coaching az, amit én keresek. Hogy a célkitűzés, hogy dinamikusan, hogy emeljük a másikat, hogy ne csak beszélgessünk, hanem oda tegyek egy feladatot, egy tesztet. Jó, a pszichológiánkban is vannak személyiségtesztek, de a coachingban szerintem sokkal játékosabbak. Hogy egy kártyát, egy bármit oda tegyek, na és onnantól kezdve éreztem azt, hogy úristen, ez megváltoztatta az egészet, de az a hitvallásom, hogy sem a pszichológia, sem a coaching nálam külön-külön nem elég. Én a kettőt így muszáj vagyok mixelni, mert a coaching nekem az túlságosan haladjunk, tűzünk ki célokat, és azokat vizsgáljuk fel, de ne túl mélyen, és magával a személyiséggel nem úgy foglalkozik. A pszichológia az meg túlságosan a múlt, túlságosan az, hogy akkor abban a célkitűzés is csak óvatosan legyen benne. Úgyhogy elkezdtem egy ilyen saját módszert bevezetni erre, és imádták. És annyira komfortosan éreztem magam ezeken a beszélgetéseken, hogy nagyon-nagyon jó volt, viszont lett egy személyes ellentétem a saját vezetőmmel, és mert neki szó szerint mások voltak a fontosak, ő sokat konfrontálódtunk, szerintem mind a ketten sokat tanultunk ebből, más értékei voltak neki,
mint amit én gondoltam a szervezetben, és előbb-utóbb eljött az a pont, ezt szoktam mondani a klienseimnek is, hogy vagy én változok, vagy a körülmények, és a körülmények változtak, és én felmondtam. És mielőtt felmondtam volna, én már elkezdtem járni egy pszichológushoz, aki plastikusabb pszichológus volt, de nagyon segített abban, hogy fogta a kezem. Én óriási családállítás fan vagyok, nem tudom, hogy voltál-e már. Fú, én 7-8 év alatt nagyon sok családállításon voltam, és most elkezdek majd csak segítőként járni, hogy ott legyek egy nagyon jó terapeuta mellett, és hát ő 10-valahány éve családállít, és mindig kiderül, hogy vagy a saját családrendszeréből hoz valami olyan mély elakadást, ami miatt valami nem megy, vagy a munkaterületén nem találja magát, vagy a párkapcsolatában, vagy a családi viszonyaiban, baráti viszonyaiban, saját magával való viszonyában egyszerűen nem tudja, hogy kicsoda, igen, amit mondtál, hogy önismeretre járnak hozzád, vagy pedig vissza kell mennünk, és egyszerűen, ahogy az orvostót Némi írta a könyvében, hozza a sejtjeiben, és lehet, hogy nem is az ő feladata, hanem még a nagymamájáé volt, csak ő hozza magával, és dekódolva van benne mindenhol, és nem is érti, hogy mire miért így reagál. Egy nagyon rövid sztorival, egy nagyon kedves barátnőm, aki 19 évesen próbálta elveszíteni a szüzességét, és nem ment neki, és azért nem ment neki, egyszerűen nem szakadt át a szűzhártyája is, és nem tudott szexelni, totál ilyen egyszerűen, el kellett mennie orvoshoz, és át kellett szakítani művileg a szűzhártyáját, és mint kiderült, az egész mögött neki semmilyen traumája nem volt életében, mármint, hogy ilyen jellegű, de mint kiderült, a nagyanyját viszont szarra erőszakolták a háború idején. Aha. És így zárt az egész női vonal, ez ilyen hidegrázós teljesen. Igen, de itt is nagyon fontos, amit mondasz, hogy el kellett menni a orvoshoz. Igen. Szóval megkapjuk, én is családállításon nagyon sokat ezt látom, hogy megkapják ezeket az információkat, hogy mi honnan jöhet, ki hozhatja ezt, ki a tünet hordozója, ki az, aki ezt átélte, és akkor onnantól jön a következő lépés. Nem kapnak eszközt. Pontosan. Így van. Oké, mit csinálsz ezzel? Mész vele terápiába? Nekem nagyon tetszik az, egyszer olvastam egy családállításnál, hogy viheted a pszichológusodat. De jó. Hogy meglássa ezt az egészet, és tudjatok utána vele dolgozni. És hogy itt is ez van, hogy valóban ez az eszköztelenség, ami akár a munkánkban, akár emberként ott van velünk, mit tudunk ezzel kezdeni, vagyunk-e annyira bátrak, hogy ezt bevalljuk magunknak, hogy igen, én ezt nem tudom. Akár az anyaságban, akár a munkánkban, vezetői létünkben. Annyira fontos dolgot mondtál, majd mondom, de mondjad, ilyen. De hogy szó szerint, hogy ki tudjuk ezt mondani, hogy nem tudom. Nem értek hozzá, nem vagyok benne jó, nem is biztos, hogy jónak kell ebben lennem, lehet, hogy másban vagyok jó, de foglalkozni kell ezzel, és rálátni akár a vakfoltjainkra, és az erősségeinkre, és így egészben magunkra, egy külső szemlélő segítségével, hogy el tudjuk dönteni, hogy oké, merre tovább. Abszolút így van. Nagyon fontos volt, amit mondtál, ez a nem tudom mondat. Igen. Emlékszem, amikor nekem ez először eszembe jutott, hogy kimondjam, hogy nem tudom. Ültem egy céges megbeszélésem, még egy pénzügyi vállalatnál voltam területi igazgatóként, és ugye egy ilyen pozícióban már elvárják tőled, hogy te tudod. Igen. És jött be valami olyan jellegű pénzügyi megoldás, ilyen nagyon komplex volt, és mondtam, hogy én ezt nem értem. És egyszerűen nem bírtam fel, és döbbenten néztek rám a vezetőtársaim, mint kiderült, ők sem, csak én voltam az egyetlen, aki mertem szólni, és akkor úgy kellett elmagyaráztatnunk a nem tudom melyik befektetési cégnek az ott lévő szakemberének, hogy figyelj, ezt most úgy mondd el először, mint hogyha egy 10 évesnek mondanád, és majd utána belemeltünk a részletekbe, mert akkor már felültünk arra a lóra, és akkor már képben vagyunk, de kimondani azt, hogy nem tudom, nem értem, hát stresszes volt. Igen, de ennek 2 dolog áll a hátterébe. Az egyik, hogy legyen akkor a önbizalmad, önértékelésed, hogy kimondhassd azt, hogy attól te még érsz valamit, attól te még lehetsz okos, intelligens, hogy abban a pillanatban annál a témánál azt mondod, hogy nem tudod. A másik meg az, hogy abban a pillanatban nem akartál megfelelni a többieknek. Nem féltél attól, ja, soha. hogy
De ez tök jó. Én emiatt mindig rebellis voltam. Tehát nem tudom, hogy ez nálad valaha előjött-e, de én az a nagyon jól tanuló voltam, aki mindig kitűnő volt, 2 magatartással. Komolyan? Aki nem bírt megülni a fenekén, állandóan dumáltam, majd kiestem a padból, visszaszóltam a tanárnak, nem szépen viselkedtem, elhagytam az iskola területét, vaktérképet másolni a többieknek az önkormányzatnál, meg ilyenek, szóval ilyen totál dolgokat megcsináltam gyerekként, és egyébként én azt látom, hogy azok a gyerekek tudnak aztán később a jelenlegi rendszer, oktatási rendszer, amíg fent áll, később még jobban érvényesülni, akik kimernek lógni a sorból. Pontosan. Igen, de ezt csinálhatod felnőtt korban is. Én azt érzem, hogy ez gyerekkorban, persze anyukám erre más mondom, de hogy én gyerekkorban voltam viszonylag azért, nagyon tényleg szerettem tanulni, és az egy boldoggá tett, és most feszegetem ezeket a határokat, ugye visszatérve, ami miatt felmondtam, nekem az is egy nagy lázadás volt, hogy ezt velem nem tesszük meg. Hogy nekem van egy értékem, én jó vagyok a munkámban, akkor már posztoltam LinkedInre, rengeteg visszacsatolás jött, hogy amit én gondolok, azt jól gondolom, nem hagytam, hogy bárki más véleménye engem lenyomjon, és azt mondtam, hogy nem, hogy én megcsinálom akkor a vállalkozásomat, és hozzám jöjjenek azok az emberek, akik így gondolkodnak, és akik nem így gondolkodnak, azokkal hiába fizetnének, hiába keresnek fel engem, nem, nincs dolgunk, és pont itt jön a nemetmondás, hogy tudod azt, hogy mihez értesz, mi az, amiben te jól érzed magad, és kimered mondani, hogy nem. Akkor is, ha még kezdővállalkozó vagy, és jönne a bevétel ezáltal, de nem, meghúzod a határaidat. Ez így van. Beszéltél egy néhány perccel ezelőtt a ki miben jó, és nem baj, hogy ebben nem vagyok jó. És ugye átküldtem neked egy jó hosszú listát képességekről, rövid kifejtéssel, stb. Ahogyha te belegondolsz saját magadba, mi az a képességcsomag, erősségcsomag, ami úgy nagyon te vagy, ami nagyon leírja, hogy na, ez most ez Székely Rita, és úgy lehet, hogy 20 év múlva meg majd valami más lesz. Persze, meg ott is az tűnt fel, hogy úristen, mennyi kompetencia, és hogy mindenben tényleg nem vagyok jó, és nem baj, így van. És kell, hogy minek legyek jó delegálásban, amikor jelenleg csak egyedül vagyok. Majd, hogyha lesznek alkalmazottaim, akkor majd megtanulom, és akkor is majd nem baj, ha bénácska leszek benne, majd beleszokok, és ez szerintem nagyon fontos. Amit én onnan kiemelnék, az egyik az innováció volt. Aha. Kicsit az innováció is olyan, hogy megy kilépni a megszokottból. Abszolút. Én a coachok között és a pszichológusok között is van néhány ilyen felkapottabb pszichológus, aki fiatal, de hogy valóban a többi coachhoz képest fiatalabb vagyok. Főleg úgy, hogy azért, ahogy te is mondod, eléggé látható vagyok mondjuk LinkedIn-en is. Én ezt valamiért nagyon elkezdtem az elején, hogy én saját magamról képeket osztok meg, ennek számos oka van, és főleg az, hogy tudjanak hozzám kapcsolódni emberként, és én nem akarok elbújni, én már ugye majdnem Z-generáció vagyok 2 év híján, de nagyon jól megértettem magam az X-ekkel, meg az Y-okkal is, de nekem például ez nem egy ilyen nagy nyűg, vagy egy nagy nehézség, hogy akkor én most kitegyem magam, és a gondolataimat én vállaljam fel. És ezt látom, hogy emiatt is ugye merek különbözni. Ez is egy innovatív dolog. Aztán látom, hogy mások is elkezdik ezt csinálni, és akár élvezik is, de ha nem is élvezik, azért minden téren több embert érnek el, és jobban kapcsolódnak majd hozzá. Úgyhogy ebben is gondolom, hogy az innováció fontos, magában abban is, ahogy én dolgozok, hogy ez a beszélgetünk, de ne érezd úgy, hogy ha jössz hozzám, akkor úristen, milyen témát hozzak, mi az, ami most dolgoznunk kell, hanem nem, én vagyok a felelős, érted? És hogyha te 2 mondat alatt le tudod azt, hogy vagy, akkor én igenis előveszem a feladatot, vagy előveszek egy kérdéscsomagot, vagy bármi témát, ami engem éppen megérintett, vagy valami, hogy legyen tematika, és onnan úgy is feljön majd az, amiről igazán, ami téged foglalkoztat. És én nagyon sok esetben érzem azt, hogyha bárhova elmegyek pszichológushoz, vagy coachhoz, hogy így várnám. Én imádom a pszichológusomat, ugye nekem kell járni így szupervízióba is, de nagyon sokat fejlesztünk ugye az én személyiségemen is,
És néha érzem magamon azt, hogy beszélgetünk, de most adjon már egy feladatot. Tudod? És nem, mert ő nem ezzel a módszertannal dolgozik, de én azt gondolom, és másokat is erre szoktam buzdítani, tényleg fantasztikus, amikor vezérigazgatóknak én adok ötletet, és megfogadják. Nyilván ez se lehetne pszichológusként, te nem adhatsz ötletet, de ezt lehet finoman is. És akkor bevezetik a cégbe, vagy kipróbálják, és jobb lesz az embereknek. Hogy tényleg szerintem ez nagyon fontos, de ehhez valóban kell egy önbizalom, meg egy úgynevezett, akár védőháló, ami lehet a családod, lehet a párod, lehet a pszichológusod, a barátaid, hogy attól még, ha te elbuksz a munkádban, attól te még ember vagy, és jó vagy anyaként, jó vagy feleségként, és ezt nagyon sokszor hangsúlyozom, hogy a munkánk az csak egy szelete a részünknek. Itt a naptárnál is ugye, ami majd ki fog jönni termékem, és az van, hogy ugye munka, magánélet és én. És hogy ez a hármas is. Egyik sem fontosabb, mint a másik, hanem ez a három, ez így egész. De az én se hagyhatjuk ki. Abszolút nem. Pontos, mert mindig munka, magánélet, egyensúly, oké. A munkából kileheled a lelkedet, hogy teljesíts. A magánéletben is nagyon sokszor ez van, de hol maradsz te? És hogy ezért nagyon fontos szerintem. Teljesen egyetértek. Az jutott eszembe, ahogy beszéltél, hogy az emberek egy nagy része a folyamatos terhek miatt, a vélt vagy valós elvárások miatt olyan mértékű pluszokat hordoznak magukon, ami miatt tényleg levegőhöz nem jutnak. Nagyon sok pszichoszomatikus betegségnél ugye jön elő, hogy köhög, nem kap rendesen levegőt, magas vérnyomása van, nincs rendes vérellátás a szervezetében, stb. Amit aztán mind vissza szépen lehet vezetgetni arra, hogy oké, de ez honnan indult, mi a gyökér problémája, stb. És nagyon érdekes, hogy ugye ráálltál a szervezeti pszichológiára és munkapszichológiára, szervezeti coaching, munkacoaching, és totál egyetértek azzal, amit többször most már felhoztál, hogy a tettek, hogyha csinálok is valamit, az energia csak abból jön. Erre szokták mondani, hogy régen olvastam a 20 éves koromban a Titok című könyvet, ez 20 évvel ezelőtt volt, akkor pont az volt az egyik legnagyobb hozadéka, hogy nem úgy vonzunk be dolgokat, hogy otthon ülök, nézem a 4 falat, és akkor majd megérkezik, majd valaki bekopog az ajtón, hanem az aktív cselekvés, a gondolatoknak a megvalósulása az, ami behív más energiákat az ember életébe. Most egy kicsit elmentem ilyen spirituálisnak mondott irányba, de én azt gondolom, hogy a pszichológia, és majd javíts, hogy nem így van, én azt gondolom, mert én még majd csak most kezdem a pszichológiai tanulmányaimat, hogy a pszichológiának alapvetően leginkább az lenne a feladata, amit te is mondtál, hogy nem csak meghallgatom és elbeszélgetek vele, hanem segítek neki kibillenni abból a jelenlegi állapotból. Igen, hát nyilván ez cél, hogy ezt mennyire csinálják a pszichológusok, a szakemberek, ez tényleg egyéne válogatja, hogy mennyire van, ugye a személyiségünkkel dolgozunk, hogyha én nagyon lent vagyok, és nagyon nincs energiám még magamra se, akkor hogy tudnék egy másik embert kibillenteni? Vagy mint a gyerekeknél, amit az előbb beszéltünk, igen, vezetőként abszolút így van. Hogyha teljesen kiégett, vagy teljesen motiválatlan vagy, és még megerőszakolod magad azzal, hogy a többieket pedig motiváld, és felveszed az állarcot nap, mint nap, akkor valóban ne csodálkozzunk, hogy ha alvás problémától kezdve, és akkor még kicsi dolgokat mondtunk, egészségügyi dolgok felütik a fejüket, és ez nagyon fontos, hogy hiába ugye munkáról is beszélünk, nálunk nagyon sok, én mindig elmondom a klienseimnek, hogy itt nem csak a munkáról fogunk, ő egy ember, és akkor ő neki volt tényleg gyerekkora, van magánélete, és az, hogy ezek a szálak milyen gyönyörűen kapcsolódnak egymáshoz, ez csak úgy bomlik ki, hogyha mindegyik területtel foglalkozunk, akkor is, ha alapvetően neki például egy munkában történő elakadása van.
Igen. Amit megint nagyon jó, hogy felhozol a munkában történő elakadás, de lehet, hogy nem a munkában van a valódi gyökérok, hanem valahol totál máshol. Többször is ezért mondom nagyon sok esetben, hogyha jön egy dilemmával, és ugye ez is más a módszertan, hogy mennyire a coachok rámennek arra, hogy ez a dilemmát oldjuk meg. És én kimerem mondani azt, hogy tök jó, felírjuk, hogy ez a dilemmát, de térjünk el a témától. Vizsgáljuk meg az én képedet, vizsgáljuk meg az önbizalmadat, bár az értékeidet, hogy kicsit a problémától így kizónoljunk, mert amíg benne vagyunk, és csak azon rúgózunk, hogy oldjuk meg, addig nem fog sikerülni. Ahogy te is mondod, hogy lehet, hogy nem ott kell kutakodni, hanem teljesen máshol, és hogyha kompetenciák, még kiválasztottam volna egyet. Igen, akartam mondani, hogy térjünk vissza arra, hogy miben vagy jó. Az innovációnál jártunk az előbb. Volt, és a másik, lehet, hogy részben benne volt egy-két másik kompetenciában, de szerintem nagyon jó kompetencia a kíváncsiság. Abszolút. Hogy én annyira kíváncsi vagyok arra, hogy mi történik egy emberben, nem csak azokra, akik ugye eljönnek hozzám és a klienseim lesznek, hanem én mindig szegény férjem, hogyha elmegyünk ebédelni valahova, és mondjuk ő ül velem szemben, és beszélgetnénk, de a szomszéd asztaloknál is ülnek, akkor én ugyanúgy hallom, és figyelek arra. Úristen, de durva! És hogy ez szerintem egy hihetetlenül jó tulajdonság. Persze nem sértem meg az ő magánszféráját, meg minden. Ez egy adottságom, hogy nagyon, nagyon figyelek másra is, és akkor a férjem azt mondja, hogy rá nem figyelek kellőképpen, ezért most már nagyon sokszor mondom is, hogy ne üljünk be ilyen tömegbe, inkább üljünk és szeparáljuk el, mert nagyon figyelek mindenhova. És ugyanez van akár magánéletben és a munkámban is, hogy merek kérdezni. Ha valamit nem értek, ugye ez is egy nagyon fontos, ahogy mondtad, hogy az a pénzügyi meetingen kimerted mondani, hogy nem tudom, hogy addig kérdezni, míg meg nem értjük. Hányszor van az, hogy konkrét csapatok vannak úgy, hogy te értetted? Nem. És akkor miért nem kérdezted? Ez mennyire így van. Ez igen. Rengeteg helyen előfordul, hogy jönnek azzal az emberek, hogy figyelj, te ezt értetted? Igen. Nem. Te mersz szólni? Nem. Szerintem próbáljuk meg megoldani, és akkor majd valami lesz. Mondjuk erre nagyon jó a mesterséges intelligencia. Igen, a ChatGPT-vel ledobálom, hogy na akkor mi is van? De nagyon-nagyon sok esetben ezt érzem, és ezt nekünk nagyon jól megtanították a coach képzésen, hogy jó dolog kérdezni, és hiába azt hiszi az ember, hogy úristen, engem mennyire hülyének fognak nézni. Nem, egyébként a kérdések jól esnek az embernek. Feltételezi a másikról, tudja a választ. Főleg mondjuk akkor is, hogyha a másikról kérdezünk, néha látszik, hogy lefagy az ember, ha felteszel neki egy kérdést. Újdonság neki, hogy valaki kérdezett. Igen. És nagyon sok esetben ez van, hogy nem is kérdezünk, nem is mondjuk ki, hogy nem tudunk, hanem elmozgunk így a felszínen, és akkor ezért van az, hogy a mély dolgokat meg nehezebben éljük meg, mert ha így működünk 20 évig, meg 30 évig, akkor utána egy mély beszélgetésben nagyon-nagyon nehéz belemenni. Igen. És az önismerethez az kell, hogy aztán tényleg van olyan feladat, hogy kiadom vezetőknek, akik tényleg iszonyat jó képességűek, és látom, hogy izzad, már gyöngyözik a honlapra, magával kapcsolatos kérdésfeladat, mert nem tudja. És szépen lassan rá kell vezetni, nem baj van, ha nem tudja, hogy ez menni fog neki. De eddig nem szokott hozzá. Én abban hiszek, hogy mindenki jó valamiben, függetlenül attól, hogy egy kicsi faluban vagy a pörgős Budapesten született. Ez a műsor azért készült, hogy tudd, mit kezd magaddal és hová fordulj, ha keresed az utad. Hallgass minket és legyünk egyre többen elégedettek az életünkkel. Iratkozz fel a csatornára, hogy hetente kapj újabb motivációt, ötleteket akkor is, ha Sárszentmihályon vagy tanár, és akkor is, ha Budapesten bankár, vagy ha még iskolába jársz.